Gyakorló édesapa vagyok, két gyönyörű lányom van, egy 10 éves és egy 2,5 éves, és még nem adtam fel, hogy újabbak is születnek, de hogy a bonyolultságát kifejezem az apaságnak, hozzá kell, hogy tegyem, hogy még mielőtt nekem saját családom lett, sajnos az én húgom korán elvált, és nagyjából a két kis unokahúgomat pótapaként felneveltem, már 20 éves koromban, úgyhogy tapasztalt apaként léptem be az én saját apaságomba. Igazából ezzel a témával én már régen foglalkozom, csak 4 évvel ezelőtt gondoltam úgy, hogy formalizáljuk, adunk ennek egy keretet. Az APA Akadémia célja egyértelműen az, hogy megerősítsük a családokat az apákon keresztül. Úgy rendezkedtünk be, hogy az apák elsődleges kenyérkeresővé váltak. Én azt gondolom, hogy ez nem feltétlen van jól. Tehát az lenne az igazi, hogy szülőként ugye a kötelességekből és a lehetőségekből is mindketten apaként, anyaként kivessük a részünket. Pszichológiai eredményeket, kutatásokat, technikákat adok át az édesapák és az édesanyák részére is. De az APA Akadémiára édesanyák is járnak. Az apaság a legférfiasabb program. És ezt komolyan gondolom, és azt gondolom, hogy egy picit ki is józanítja a mai férfiakat, ugye, mert a férfi modell is sérült. És ez a kicsit machós, kicsit érzéketlen, picit talán túl materiális férfi modell, ez nem felel meg a legtöbb férfi lelki világának. És az apaság lehetőség arra, hogy azzá férfivé váljunk, akik igazából vagyunk, és ebben nagyon nagy segítséget nyújt a gondoskodás, a kapcsolódás, az érzelmek, az, hogy megtapasztaljuk, hogy egy másik kis lényről nekünk kell felelősséggel gondoskodnunk. Ez az érzelmi kapcsolatkötődés a férfiakban ösztönösen ott van, és ezt nem éljük meg, akkor bizony az nem jó, az hátránnyal jár. Nekünk, mint embernek, mint férfinek, mint apának. Egy apa azzal teheti a legtöbbet a gyermekei számára, minél többet jelen van, minél többet kapcsolódik. És természetesen én is ebben a világban élek, tehát tudom, hogy nagyon nehéz összeegyeztetni, hogy az ember kenyérkereső is legyen, és jó apa is, de a gyerekeink nagyon sok mindent elfogadnak, ha az alapok rendben. Üzenetünk az apasági szabadság növelésére vonatkozik. Jelenleg ugye ez 5 nap Magyarországon, tehát ez az 5 napos pótszabadság, amit az édesapák gyermekük megszületésekor megkapnak, ez egy fizetett szabadság, és mi azt látjuk indokoltnak pszichológiailag, hogy ez legalább 1 hónapra növekedjen. Ugye ez nagyjából lefedi a gyermekágyi időszakot, ami nem csak az anya számára fontos, hanem azt látjuk, hogy az édesapák is testileg, lelkileg ez alatt az idő alatt regenerálódnak. Hely szempontjából is előnyös, mert ezek az apák lojálisabb, hatékonyabb dolgozóvá válnak, azzal, hogy megtanulják ebben az időszakban, hogy hogyan tudják a munkát és magánéletet összeegyeztetni. Nem véletlen, hogy egyre több nagyvállalat ad egyébként apasági szülői szabadságot, jellemzően 2-3 hónapot, de tudok olyanról is, aki 6 hónapot ad a dolgozóinak, tehát egy jól felfogott vállalati érdek is az, hogy ilyenkor az apák otthon lehessenek.